Egy tiszasúlyi nő tett bejelentést a rendőrségre. Elmondta, hogy egy ismeretlen bement az ingatlana udvarára. A kazánházban megtalálta a lakáskulcsot, majd így bejutva a házból több mint 7 millió forintot, egy aranykarláncot, egy pár női bakkancsot és egy pár női cipőt lopott. A sértett elmondta, hogy mikor hazaért, furcsa volt számára, hogy a bejárati ajtó mellett egy idegen, saras női csizmát talált. A szekrények fiókjai sem úgy voltak, ahogy azokat hagyta. Ekkor már tudta, hogy valaki járt a házba. Egy tiszasúlyi lakos január 1-én délelőtt elment otthonából, majd mikor oda kora délután visszatért, egy sáros női bokacsizmát talált a bejárati ajtónál. Amikor bement a lakásba, észrevette, hogy a szekrény fiókjai nyitva vannak. Ekkor kezdett gyanakodni, hogy valószínűleg valaki járt a lakásában. Gyanúja akkor igazolódott be, mikor észrevette, hogy 7 millió forintja, aranykarkötője, a kazánházban tartott lakáskulcsa, valamint egy pár cipője hiányzik. Az ingatlanra felszerelt kamera felvételei alapján a rendőrök azonosították a feltételezett elkövetőt, és még aznap éjjel előállítottak a szolnoki rendőrkapitányságra egy kőtelki lakost. Lakásán a rendőrök közel 4,5 millió forintot, valamint a lopásból származó aranykarláncot és két pár cipőt megtaláltak és lefoglaltak. A 19 éves fiatal lányt lopásbüntet megalapozott gyanúja miatt kihallgatták, őrizetbe vették és kezdeményezték letartóztatását. Kérdeztük a helyieket, akik elmondták, hogy felháborítónak találják az esetet. Elég nagy baj, mert sajnos előfordul itt vidéken, hogy egy bizonyos helyekre betörnek. Mondjuk én úgy tudom, hogy náluk hát gyakran nyitva van a nagykapu, és nagyon nem is vagyok meglepődve, egy kicsit megdöbbentett, de hogy nyitva van a nagykapu, és könnyen be lehet jutni. Yes. Jó, ez csak az én személyes véleményem, tehát én most ezzel nem akarok véleményt mondani, de meg vagyok egy kicsit döbbenve, hogy ilyen előfordul.